Elnök úr mondta, a Pán-Európa gondolat az egyik legrégebbi, hanem a legrégebbi európai egységesítési gondolatkör, amely az 1920-as évek legelején jött létre, az első világháborút követően, és a fő cél az volt, hogy még egy pusztító világégés ne jöjjön létre Európában. Ez a cél, mint tudjuk, nem sikerült, hiszen a második világháború is kitört. A mozgalom megalakulásától kezdve egy keresztény, görög, római és zsidó hagyományokra épülő Európában gondolkodott, és ezt a felfogást azt hiszem mind a mai napig sikerült megőriznünk. Szeretettel köszöntök mindenkit. Én két szervezetet hozok ide, amelyik alkalmas arra, hogy közös programokat hajtson végre ugyanannak a célnak a jegyében, amire a Charta 21 alakult. Az egyik a Mária Rádió, mert azt gondolom, hogy sokféle közös dolog van itt Közép-Európában, de van egy egészen mély alap, ez pedig, hogy a közép-európai népek keresztények, és a legtöbbje ráadásul Mária tisztelő. A Mária Rádió alkalmas az együttműködésre, hiszen magyar nyelven 4 országban szól, de további az adott ország nyelvén is szólnak. Tehát ez egy teljesen alkalmas dolog lenne, hogy ebben együttműködjünk. A másik szervezet pedig, az előbbi is egy egyesület egyébként a Mária Rádió, a másik szervezet pedig a Mária Út Egyesület, amelyik 10 évvel ezelőtt azért jött létre, hogy Közép-Európa máriás kegyhelyeit kösse össze egy zarándokút rendszerrel, annak érdekében, hogy az emberek jöjjenek, menjenek egymáshoz, és ez a munka megkezdődött. Köszönöm szépen! Először is szeretettel köszöntök én is mindenkit, és külön köszönöm a Charta 21 mozgatójának, Súrján úrnak ezt a lehetőséget, hogy bemutatkozhattunk. Nem tudom, hogy mennyire van idő, én egy olyan 10 perces bemutatkozó anyagot hoztam, és egy 4 perces videót. Azért szeretnénk, mert Csillagfalut nagyon sokan még nem ismerik, és szeretnénk, hogyha minél szélesebb körben tudnának róla, hallanának, és ha esetleg úgy gondolják, akkor nagyon szívesen veszünk bármilyen eszmei támogatást is. Mielőtt rátérnék a programra, egy pár szóval az Egyesület megalakulásának körülményeiről szólnék. Mint általában mindig egy szervezet alapításához kell egy fő irány, és az így megalakult szervezet a tagsággal összefogva alakítja ki a programjait, határozzák meg a tevékenységüket. Csillagfalu alapításának körülménye eltér ettől a tendenciától. Az alapítást a kezdeményezők, előbb a Székely Csaba ötletgazda, és jó magam, a megálmodott programot kidolgoztuk, majd az így elkészített anyag a 2011. augusztusában indított honlapunkon nyilvánosságra került. A megvalósításhoz építési területre is szükség volt. Komoly néprajzi múlttal rendelkező, de nemzetiségileg semleges ártányban sikerült 1 hektáros belterületi építési ingatlant megvásárolni. A készprogrammal, honlappal és területtel rendelkezve 2011. decemberben alakult meg a Csillagfalu Közhasznú Egyesület. De mi is az a Csillagfalu, kinek fontos, mi a jelentősége? Ezen gondolatok mentén állítottam össze bemutatkozásunkat, először szóban, majd ezt követően képekkel is szeretnénk, és igyekeztünk kiemelni a lényegét. Csillagfalu egy program, mely értéket őrizést teremt, mely talán az új nemzetstratégia területén, továbbá Magyarország uniós tekintetű nemzetiségi politikájának megítélésében új fejezet nyitására adhat lehetőséget. Mi komolyan vettük a Jean Monnet halála előtti mondatát, ha újból kezdhetném az európai integrációt, akkor bizonyára a kultúrával kezdeném. Mondta ezt a politikai egységen alapuló Európa apostola,
aki legnagyobb tiszteletet adta meg ezzel Denis de Rougemont számára, aki a kulturális Európa alapító atya. Európára a kulturális sokszínűség a jellemző, ami kommunikációs nehézségekben, értékrendbeli eltérésekben is mutatkozik. 1000 éves történelmünk során más-más népek kisebb-nagyobb csoportjai kerestek és találtak új hazára a Kárpát-medencében. Voltak, akiket az ország feldúlását követően hívtak királyaink, és voltak, akik menekülni kényszerültek. Így alakult folyamatosan nemzetünk, és így vált néprajzilag talán az egyik legszínesebb országgá. Csillagfalu, a Magyarországon élő nemzetiségek, anyaországuk, és a határon túli magyarság, mint külhonban élő magyar nemzetiség kultúrájának bemutatását és terjesztését vállalta fel a Kárpát-medencei népek kulturális központja létrehozásával, úgynevezett kultúrtörténelmi élmény nyújtásával. A Kárpát-medencében élő embereknek meg kell ismernie a saját és a velük együtt élő nemzetiségek kultúráját, hiszen néhány kivétellel, mint nemzetiség él egy másik országban. E népek kivétel nélkül hirdetik távoli szülőföldjük szeretetét, ezzel a nemzeti identitást szeretnénk ötvözni a történelem homályába elveszett, egymás iránti tisztelet felelevenítésével. Lassan 5 éve dolgozunk e programon, mely megvalósítása érdekében együttműködési megállapodások aláírására került sor a magyarországi nemzetiségek országos önkormányzataival, illetve a Kárpát-medencei közművelődési kerekasztal résztvevőivel. Komoly, hazai és nemzetközi támogatásoknak köszönhetően. Az itthoni és külföldi sajtó és média többször adott hírt, közölt interjúkat a kezdeményezésről. Egy olyan kulturális központot szeretnénk megvalósítani, ahová szívesen és érdeklődve látogat el Európa szinte minden polgára, amely a Kárpát-medence kulturális központja lehetne. Csillagfalu egyfajta hungarikum, jelkép, mely a Kárpát-medencei magyarság, mint befogadó nemzet, illetve a velünk élő nemzetiségek, mint és elfogadott népek nemzeti egységét szimbolizálja. Azt valljuk, hogy a nemzeti egység, a hazai magyarság, a velünk élő nemzetiségek, a határainkon túlélő magyarság együttes megbecsülésével, összefogásával valósulhat meg. A magyar, beleértve a határon túli magyarságot is, és a 12 nemzetiségi, autentikusan felépített és berendezett, összesen 21 parasztház, melyek az anyaországból, szülőföldről ide szállított 16 köbméter megszentelt anyaföldre épülne. A 9 keresztény egyháznak helyet adó szakrális közösségi tér, a csárda, kocsma, fogadó, a külsőleg malom jellegű közösségi tér alkotja Csillagfalut. Különbözők a népek, a vallások, de egy Istenhez imádkozunk. Mivel népi kultúra nem volt, nincs, és nem is lesz egyház nélkül, így a szakrális közösségi tér 9 keresztény egyház szentélyeinek nyújt helyet, hogy minden vendég a számára megfelelő helyen meghitten mondhassa el Istenhez szóló imáját. Csillagfalu egy olyan hely lesz, ahol néhány napra beköltözhető a szerb, horvát, lengyel, német, székely, muravidék és a többi autentikusan berendezett parasztház, és az itt tartózkodása alatt eredeti receptek alapján hagyományos tűzhelyen, vagy kemencében és edényekben elkészített, háztáji gazdaságokból beszerzett alapanyagokból kerülnek kínálásra színes programokkal fűszerezve az ételek. A paraszti portákat 16 köbméter anyaországból ide szállított megszentelt anyaföldre tervezzük építeni, így Csillagfaluban 13 nép megszentelt anyaföldje egyesül. Tiszteletünket az anyaországok népei felé úgy nyilvánítjuk ki, hogy hivatalosan megtartjuk egy-egy nemzeti ünnepét a lobogójuk felvonásával, nemzeti himnuszuk megszólaltatásával.
Természetesen csak olyan ünnepről lehet szó, mely nem sért egy másik népet, nemzetet. A programok tárháza kimeríthetetlen, hiszen megtartásra kerülnek továbbá a velünk élő népek, népi és egyházi ünnepei. Nemzetközi kézműves és gasztronómiai, modern és folklór zenei fesztiválok, az egyedi szárazföldi és vízi harci játékok, a kozákoktól a görögökig, mely a ma velünk élő népek történelmét eleveníti fel az ókorig visszamenőleg. A népi gyógyászat alapjaira épülő szolgáltatásokkal váltjuk ki a mai divatos wellness kategóriát. A csárdában az érintett népek, mint ahogy említettem, eredeti receptjei alapján autentikusan elkészített népi ételei kerülnek felszolgálásra. Ez mind kiemelkedő turisztikai és kulturális vonzerőt jelent az mellett, hogy egyik fontos, gyakran használt jelmondatunk valóra válhatnak. Ismerd meg a kultúráját, hogy megismerd a népet. Az ember, akit nem ismer, attól fél. Félelmét gyakran igaztalan támadásokkal leplezi. A magyar kezdeményezéssel megvalósítható program elérhető eredményei lehetnek a közép-európai népek kulturális és turisztikai, ezt követően akár gazdasági együttműködése, mely példaként szolgálhat az Európai Unió újragondolásához. Egymás kultúrájának elfogadásával, megbecsülésével, közös gazdasági projektek megvalósításával egyenes út vezethet a Kárpát-medence népei közötti megbékéléshez. Miért és kinek fontos honnan a gondolat? Európában szinte minden népnek van egy másik államban kisebbsége, és minden nép tiszteletet érdemel, legyen az állam vagy kisebbség. Mi Csillagfaluval ezt kívánjuk elindítani. A népi hagyományok ápolásán kívül van programunknak egy másik ugyanennyire fontos feladata. A nép a népnek tisztelete. A Nemzeti Egység kulturális szimbólumaként hozzá kívánunk járulni a Kárpát-hazában élők identitástudatának erősítéséhez. A fiatalságot, a felnövekvő generációt tekintjük kiemelt célközönségnek. Ez vezérel minket, mert hiánypótol úgy, hogy senkitől nem vesz el semmit, de mindenkinek többletet ad. Talán nem utópia, hogy Csillagfalu kibővítve európai népeinek a faluja legyen a Kárpát-medence szívében, melynek politikai, kulturális és eszmei jelentőséget ma még nem is láthatjuk előre. E projekt megvalósítását természetesen uniós forrásból szeretnénk. Zárásként egy idézetet szeretnék felolvasni Melokkó Miklós Csillagfaluhoz írt leveléből. Egy faluban 12 nemzetiség a maga módján együtt, Szent István erről azt mondaná, ha látná, erről beszéltem, ebben hittem, igazam volt. Romániában van egy olyan szokás, hogy amikor ugye egyszerű kérdés volt, általában az egyszerű kérdések a legnehezebbek, hogy mikor alakultunk meg. Hát az ember belezavarodik, mert mondom, hogy Romániában van egy olyan szokás, hogy amikor van egy projekt, akkor kitalálják a keretet, adnak neki egy nagy nevet, és utána kitalálják hozzá a tartalmat. Tehát Romániában egyszer megvesznek egy nagy keretet, hogy az nézzen ki jól, és utána keresnek egy képet, mit tegyünk bele. A mi helyzetünk éppen fordítva van, azért egy kicsit borzos, mert olyan újságírókból verbuválottunk össze, akik szabad idejükben is a közösséget szolgálják, hogy ilyen bombasztikus kifejezéssel éljek, ami abból áll, hogy a riportútjaink után visszatérünk az emberek közé, és tovább beszélgetünk, és riportalanyainkat összekötjük, mert rájöttünk, hogy rengeteg olyan dolgot tudunk meg az emberektől, amelyekről ugye megírjuk a magunk dolgát, elmegy a rádióba egy anyagi slussz, ennyi marad, ugye a politikum röhög, nem érdekli, és akkor ezeket az embereket összekapcsoltuk, kerekasztalokat szerveztük számukra, saját költségen, saját energiánkkal, saját feleségünk vagy a férjünk idegeire menve. Azért vagyunk rettetesen nagyszájúak Romániában, és ahol meghívnak minket, tudják, hogy vigyázz, mert jönnek, azt mondunk, amit akarunk, senki nem fizet bennünket, azt csináljuk, amit szeretünk. Ez a társaság később egy kicsit szorosabbra fűzte a kapcsolatait, és kialakított egy egész mozgalmat, a Szorványtengely mozgalmat, ami abból állt, hogy egy bizonyos településre elhívtunk más településekről embereket,
hogy lássák, hogy élnek ezek az emberek, és hogyan lehetne együtt dolgozni. Kitaláltuk a szlogent is, ami ugye az volt, hogy a segítők ezek nem a határon túlról, vagyis Magyarországról jönnek felé, hanem a kerítésen túlról, hogy legyünk szívesek Mikolozsváryak először is Marosvásárhelyen ugye felvenni a kapcsolatot, vagy Tordával, vagy Nagybányával, mert kiderül, hogy a kolozsvári fiatal jobban ismeri ugye a múzeum körutat, mint Kolozsváron a Győrfalvi utat. Tehát oda jutottuk, hogy Budapestet jobban ismerik, mint egymás között a településeket. Tehát ilyen népszerűtlen, ugye szlogenjeink voltak, mert a mai világban a nagy szlogán az, hogy vedd ki az ászlót, rögtön fussál vele, és akkor mi, amikor ilyeneket mondtuk, hogy jó, de egyszer dolgozzunk mi is, nem nagyon tetszett ugye ez a politikumnak. Később ez a társaság eldöntötte azt, hogy ha már lúd, akkor legyen kövér, vállaljuk fel a legnehezebb feladatot, mert azt merem mondani, hogy a legnehezebb, amit mi felvállaltunk, a román-magyar párbeszédet, de nem a gasztronómiait, nem a népdal, barátságot, hogy felmegy a magyar csándás és megtapsolja a romás, abból áll az együttélés, hanem a frontvonalat. Kitaláltuk azt, hogy létrehozunk egy egyesületet, egy román-magyar egyesületet hozunk létre, amelyik egy portált fog működtetni. A portál pedig románul, kizárólag románul fog írni a magyarokról. Tehát mi állandóan románul beszélünk, és állandóan a magyarokról írunk, és így próbáljuk informálni a románságot. Gondolhatják, hogy ebből milyen balhé állapotok keletkeznek, tehát ez az igazi munka. Hozzánk szerkesztőnek csak akkor lehet bekerülni, hogyha megvan a saját publicisztika kötetet. Néhányat el is hoztam. Bodó Márta, ugye jezsuita helyen vagyunk, hit, kultúra, kommunikáció, ő a Vasárnapnak a főszerkesztője, katolikus újságíró van közöttünk, Mihály István a Kozlányi Rádiónak a munkatársa, Kuti Márta a Marosvásárhelyi Népújságnak a munkatársa, itt van Mihály Istvánnak a második kötete, Sarány István a székely újságírónk, ő a Hargita népétől van, és ezen kívül pedig újságíró sorozatot, meg mindenfélét működtetünk. Ez a Fehér Holló médiaklub és a portál, amit majd később, amikor újra sorra kerülök, fogok róla beszélni, azt úgy hívják, hogy www.korbielcs.ro, vagyis a fehér hollók. Miért vagyunk fehér hollók? Mert ugye mindenki önti az olajat a tűzre, mert abból jó buli lesz, ugye? Mert egy ilyen rendezvény, mint a miénk, nem rohant ugye a sajtó be, de hogyha mit tudom én itt Kolozsvárban egy román-magyar konfliktus lenne, akkor rögtön döngetnék az ajtót, hogy mi történt. Sokszor azt szoktuk csinálni, hogy kiveszünk mindig egy seprűcsit, tesszük magunkat, hogy ütjük egymást, hogy ha megjelenik a média, mert csak arra jön ki a média, hogyha a magyar és a román veszekszik. Később akkor már visszatérek erre a portálra. Köszönöm szépen. Eredetileg nem volt szándékomban, hogy bármi kommentárt mondjak, de részben azért, mert a Felvidék ma is jelen van, és viszonylag kevés szlovák vonatkozás van most itt az asztal oldalán. Tennék egy aláhúzást annak, amit most Szabó Csabától hallottunk. Ők ugyanis átlépik azt a képzeletbeli falat, amit a kisebbségi magyarságot körbeveszi, és kinyúlnak rajta a többségi nemzet felé. Ez az, amit nagyon sok helyen nem tapasztalunk. Ugyanis akit nap mint nap atrocitások érnek nemzeti mi voltában, kisebbségi létében, annak az első reakciója az egyfajta sündisznóállás. Falat épít maga köré, és különösen a Felvidéken, Szlovákiában nem szabad Felvidéket mondani, elnézést kérek Kéfer Istvántól. Tehát a Felföldön automatikusan épülnek ezek a falak, amit emberileg tökéletesen meg lehet érteni. Csak azt a kérdést kell föltenni, hogy amikor egy önmagát falba záró közösség létezik, az újabb generációk mennyire fogják jól érezni magukat ebben a zárt világban, és nem az lesz a következmény, amit látunk is, hogy a fogyás az nagyobb, mint a biológiai, a demográfiai csökkenés, hanem az elzárkózás helyett egy kivándorlással, a világ kitágításával reagálnak az emberek. Ez is érthető. De ha az az igazi cél, hogy mindenki a szülőföldjén, a maga kultúrájában élhessen,
ahhoz elengedhetetlen, hogy a többségi nemzettel kapcsolata legyen. Miért? Akit nem ismerünk, nem is szerethetünk. A többségi nemzet nem ismer minket, mi nem ismerjük eléggé a többségi nemzetet. Ehhez párbeszédre van szükség. És ma úgy látom, hogy a Kárpát-medencében ennek a párbeszédnek a zászlós hajója a Fehér Holló. És fájdalmasan, tragikusan jó a név, mert hogy ritka ez, mint a Fehér Holló.